Sziasztok! Néhány órával ezelőtt érkezett a futár és hozta ezt a dobozt, de mielőtt erre magára rátérnénk, néhány mondatot arról, hogy miért is kellett, hiszen van már kamerám bőven, miért kellett még egy ilyen is. Azt mindenek előtt szeretném elmondani, hogy ezt a saját pénzemből vettem, ez nem egy támogatott tartalom, tehát a véleményem most is, de egyébként a támogatott tartalmaknál is mindig őszinte, mert azt gondolom, hogy egy ilyen csatornának a legfőbb értéke az, hogy a hitelességét meg tudja őrizni. Én a támogatott tartalmaknál is mindig a valódi véleményemet mondom. Ez most is így lesz, de mondom, ezt a saját pénzemből vettem. Ezzel együtt mégis fontos elmondani, hogy én kifejezetten szeretem a DJI termékeket. Nekem nem is tudom, már jó régóta, legalább 4 éve van egy Phantom 4 drónom, amit nagyon sokat használtam már, és azóta is kifogástalanul működik, pedig volt már olyan is, hogy a kocsi tetején felejtettük, és elindultunk, és leesett, és na mindegy, de ettől függetlenül tök jól működik. Van egy ilyen DJI Mic 1-es 2 mikrofonos készletem, most is ezt használom, meg nagyon régóta a videóimba ezt hallhatjátok, nagyon meg vagyok vele elégedve, és van egy ilyen DJI Osmo Action 3 akciókamerám is. Igazából az elmúlt 2 évben az ilyen úti, lakókocsis, utazós videók nagy részét, a motorozáshoz kapcsolódó videóim nagy részét, meg a túrázással, kirándulással kapcsolatos videóim nagy részét is ezzel a kamerával készítettem, és teljesen elégedett is vagyok vele, de azt bebizonyította a számomra több esetben is, hogy ez nem véletlenül action, tehát akciókamera. Igazából az ilyen kamerához beszélős vlog jellegű videóknál, mint amilyen általában például egy úti film, ahol a városnéző videók esetében nagyon sokszor az ember a kamerához beszél, nem ez az ideális kameraválasztás. El is mondom, hogy miért, és akkor már is látni fogjuk, hogy miért vettem meg ezt. Az első és legfontosabb problémám egy akciókamera, és ez általában minden akciókamerára igaz, nem csak az Osmo Action-re, meg nem csak az Osmo Action 3-ra, hanem szinte minden gyártó, szinte minden akciókamerájára igaz a következő néhány dolog, amit el fogok mondani, és ebből látni fogjátok, hogy miért gondolom azt, hogy egy akciókamera nem az ideális egy vlog jellegű videókészítésre. Az első és szerintem a legfontosabb ilyen dolog az az, hogy ezeknek a kameráknak a fókusza fix. Tehát ezek nem tudnak élességet állítani, hanem ezeknek gyárilag úgy van beállítva az élességük, hogy az tulajdonképpen szinte a végtelenig minden nagyjából éles legyen rajta. Ez olyankor, amikor az akciókamerát azt szerint használjuk, amire való, hogy például egy járműre, vagy én a motoron a bukósisakra szoktam rögzíteni, és akkor tulajdonképpen nagy látószögbe nagyon sok mindent vesz egyszerre, akkor ez ideális, vagy olyankor is, amikor sportolásnál, mit tudom én, a biciklire, vagy egyéb más sporteszközre van rögzítve, akkor ez ideális, mert a gyors mozgás közben egyrészt amúgy egy élességállító rendszer nem is tudná, hogy mire állítson élességet, folyamatosan csak keresni az élességet, másrészt meg tényleg az a cél, hogy a lehető legtöbb minden éles legyen a képen. Azonban a vlog jellegű videóknál ez nem előny, hanem hátrány, méghozzá azért, mert ez a fajta fix fókusz és a majdnem minden legyen egyszerre éles, az azzal is jár, hogy van egy bizonyos távolság, aminél közelebbről a kamera nem lesz éles, hanem csak attól távolabb fog nagyjából élesnek tűnni minden. Ennél az Osmo Action 3-nál, de általában az akciókamerák többségénél ez körülbelül olyan 1 méter az a távolság, aminél távolabb lévő dolgok már nagyjából élesnek tűnnek. És akkor itt már is láthatjuk, hogy mi a gond. Hát egy vlog jellegű videónál az ember a kezében
tartja a kamerát, az nem lesz 1 méterre az arctól, hanem inkább ilyen 60, maximum 70 centi távolságra, és ez az akciókameráknál azt okozza, hogy valójában a beszélőnek az arca nem lesz éles. Nekem van is erről videóm, amikor ezt a kamerát megvettem körülbelül 2 évvel ezelőtt, akkor készítettem is arról egy videót, hogy hogyan lehet úgy állítani az élességén, ami ugye nem szabályos meg garanciavesztő dolog, ezért nem ajánlottam akkor sem, meg azóta sem ajánlom senkinek, de minden esetre lehet úgy állítani az élességén, hogy a végtelenben lévő dolgok egy kicsit kevésbé lesznek élesek, viszont az a pont, amikor már éles a kép, az egy kicsivel közelebb jön, és így már el lehetett azt érni, hogy nagyjából az arc éles legyen. Ez nekem egy komoly problémám volt az akciókamerával vlog videó készítés tekintetében, hogy nem tudok élességet állítani az arcomra, és ilyen szempontból nem lesz ideális a felvétel. You won't see me crying like it's a shame. A másik problémám, ami az elmúlt 2 év során ezzel előjött az Osmo Action 3-mal kapcsolatban, hogy ideális fényviszonyok között szabadtéren, hiszen ezek arra vannak dizájnolva, általában a sportolás, az akció szabadtéren történik, szabadtéren ideális fényviszonyok között napsütésben nagyon szép felvételeket készít, de valójában egy nagyon kicsi digitális képérzékelője van, és az már sötétebb, nem ideális fényviszonyok között már nagyon zajossá válik a felvétel, és itt nem is estére, éjszakára kell gondolni, hanem gyakorlatilag már egy ilyen beltérben egy nappali fényviszony is már elég neki ahhoz, hogy sokkal csúnyább, szemcsés, zajos legyen a kép. Erre jó példa legutóbb a horvátországi motorozós videómból néhány képkocka. You won't see me crying like it's a shame. And that's not your grave. A harmadik dolog, ami számomra nem teszi ideális vlog kamerává az Osmo Action 3-at és úgy általában az akciókamerákat, az az, hogy ezekben digitális képstabilizálás van. Ez azt jelenti, hogy a kész videó képkivágásához képest a kamera igazából egy nagyobb képfelületet néz, és így van lehetősége azon a nagyobb képfelületen a rázkódást érzékelni, és a rázkódásnak megfelelően elmozdítani azt a kisebb végleges videó képkivágást, és így végeredményben maga a kártyára rögzített videó az tulajdonképpen stabil lesz, és rázkódásmentes. Azonban ugyanaz miatt, amit az előbb már említettem, hogy egy viszonylag kicsi képérzékelője van, és az nem ideális fényviszonyok között már sokkal rosszabb minőségű képet tud rögzíteni, ez ott is megmutatkozik, hogy amikor ezt a digitális stabilizálást kellene csinálnia, egy zajos, rosszabb minőségű felvételen nem igazán találja meg a viszonyítási pontokat, amikhez viszonyítva neki el kellene mozdítania a digitális stabilizáláshoz tulajdonképpen a képkivágást, és ezért nem ideális fényviszonyok között ez a digitális stabilizálás is hát esetleges lesz, hullámzó, meg rosszul fog működni, és igazából ez sem előnyös, hiszen egy vlog videó készítésénél sokszor van az ember zárt térben, sőt akár ne adj Isten, este, éjszaka is szeretne felvételeket készíteni, és hogyha ilyenkor egyrészt zajos lesz, másrészt döcögős és nem jól stabilizált lesz a felvétel, az igazából használhatatlanná teszi. Tehát ilyen módon ugye a számomra az akciókamera ebből a szempontból sem ideális erre a célra. És van egy negyedik szempont is, az pedig a hangrögzítés. Erre szintén tudok példát mutatni a múltkori horvátországi videómból. Nagyon durván feltámadt a szél.
Szinte alig bírok itt állni. Ugyan lehet rá csatlakoztatni a DJI Mic 1-es készletnek a mikrofonját, de nem tud rá közvetlenül az adóegység jelet küldeni, hanem a vevőegységet is rá kell dugni a kamerára, amihez az egyik kis vízálló ajtaját le kell szedni, nem is csak hogy kinyitni, hanem le kell szedni, beledugni, ezáltal az egésznek a robosztussága, az egyszerűsége megszűnik, és egy ilyen bonyolultabb, összedugós történetté válik, amit nem akarsz mindig megcsinálni, macera, időbe telik, külön vinni kell, utána azt a kis leszedett ajtót volt, hogy már el is veszítettem, és hónapok múlva találtam meg egy ruhámnak a zsebében. Szóval na, nem ideális megoldás, hogyha meg nincsen rácsatlakoztatva a vezeték nélküli mikrofon a szélfogó ilyen kis szőrzetével, akkor a saját hangjába viszont nagyon belefúj a szél, ezáltal sok esetben szinte élvezhetetlenné, használhatatlanná teszi a hangot, és ezt ugyan a legújabb verziójában, az Action 5 nevezetű DJI akciókamerában már orvosolták, ott már ennek a mikrofonkészlet utódjának, a DJI Mic 2-nek az adóegysége közvetlenül a kamerára tud vezeték nélkül csatlakozni, és így nem kell ilyen vevőegységgel meg egyebekkel szórakozni, de ez a verzió, ez a 3-as verzió ezt még nem tudja, és nekem ez is többször okozott már problémát az ilyen vlog jellegű videók készítésénél. Azt azonban nagyon fontos megjegyezni, hogy mindezzel véletlenül sem akartam azt mondani, hogy a DJI Action és konkrétan a DJI Action 3 egy rossz kamera lenne, nagyon is jó, teljes mértékben elégedett vagyok vele, hogyha arra használja az ember, amire való. Ez egy akciókamera, ami arra való, hogy egy sporteszközre vagy egy járműre rögzítve nagyobb sebességnél, mindenféle rázkódásnál jó minőségű felvételeket tudjál vele készíteni. És itt eljutunk oda, hogy ha arra használja az ember, amire való, és igazság szerint a DJI kínálatában van olyan készülék, van olyan kamera, ami viszont pontosan arra való, amiről eddig beszéltem, a vlog jellegű videók készítésére, és ez pedig a Pocket sorozat, és ezen belül is a legújabb, a DJI Pocket 3 nevezetű kamera, amiből én a Creator Combo nevezetű nagyobb csomagot vettem meg. Na, már alig vártam, hogy kicsomagolhassam, azért is akartam gyorsan nekiállni, elkészíteni ezt a videót, hogy minél hamarabb kézbe kaphassam a kütyüt és elkezdhessek vele játszani. Nagyon gyorsan megmutatom, hogy mi van a csomagban, mert egyrészt ezt egy csomó helyen máshol is meg lehet nézni a neten, másrészt már így is sokkal többet domáltam itt az asztalnál ülve, mint amennyi egészséges. Ez mind bent van ebbe a Creator Combo nevezetű csomagba. Eleve az nagyon szuper, hogy egy ilyen, nézd meg, tökéletesen ezekhez az alkatrészekhez kialakított belső elrendezésű kis táska van hozzá, és ilyen vízállónak tűnő műbőr anyagból egészen erős, masszív az anyaga, meg még párnázott is, tehát ez nagyon jól meg fogja tudni védeni a kis kütyüt, és így minden, ami ebbe a készletben benn van, az tökéletesen belefér. Ez nagyon-nagyon jó dolog, mert egy ilyen táska is jó pár ezer forint, hogyha külön akarod megvenni. És ráadásul mondom, ez pont úgy van kialakítva a belseje, hogy minden szuperül belefér. Van hozzá, ja hát természetesen itt van maga a kis kütyű, hát most nézd meg az Osmo Action-höz képest bizonyos szempontból nagyobb, magasabb, de keskenyebb, a súlya érzésre körülbelül ugyanannyi, tehát kézbe víve körülbelül ugyanazt a megterhelést jelenti, igazából nem nehéz, nem tudom, talán 170 g vagy ilyesmi.
Ennek nem cserélhető az akkumulátora, hanem bele van építve, és viszont olyan a tölthetősége olyan, hogy 15 perc alatt 80%-ra feltöltődik egy megfelelő 65 wattos töltőfejjel, az nincs hozzá, de már megrendeltem egyet Kínából. Van hozzá egy ilyen rövid USB-C, PD képes kábel, tehát ez tudja direkt olyan kábel, hogy tudja azt a fajta töltési szintet majd a kis kütyűnek nyújtani. Van hozzá egy ilyen kis védőtok, ami úgy van kialakítva, hogy a belseje egyébként ilyen, nem is tudom, mintha ilyen sejmesen párnázott lenne. Úgy van kialakítva, hogy így a kijelzőjével lefelé így pont szuperül bele lehet tenni a kütyüt, így beleszorul, nem esik ki, és akkor így már védve van a gimbal is a külső behatásoktól, és akkor így már zsebre lehet vágni, vagy ilyesmi. És még az is nagyon okos dolog, hogy egyébként van hozzá egy ilyen kis mágneses módon rátehető nagy látószögű lencse, ez 1,2-szerező lencse, tehát valamivel nagyobb látószöget biztosít. Gyorsan megmutatom, hogy hogyan lehet rátenni. Itt van a kis kütyűnek az objektívja, és akkor oda így mágnesesen rátapad, és tök jó erősen ott rajta marad. És az is még nagyon okos a dologban, hogy ezt a kis nagylátószögű lencsének itt ebbe a tokba ki van alakítva egy hely, ahova így szuperül szintén oda tapad mágnesesen, meg még egy másik ilyen kiegészítő lencsének van itt ugyanilyen mágneses hely, és akkor ha ezt így benne tartod, akkor is ugyanúgy a készüléket bele lehet tenni a helyére. Ez szerintem nagyon okos, én nagyon szeretem az ilyen ötletes, jól átgondolt megoldásokat, és egyébként olyan, hogyha a kütyű ki van kapcsolva, akkor így lokkolva van a gimbalja, nem tud elmozdulni, hanem így lezárja magát egy fix pozícióba, rögzíti magát. Na, és akkor nézzük, hogy még mi van itt. Van egy ilyen kicsi kiegészítő markolat, ebbe tulajdonképpen nincsen semmi. Ez annyit tud, hogy ha ide ráteszed, egyébként olyan magának az Actionnek is olyan a rögzítő mechanizmusa, hogy két ilyen kis fül itt oldalt be tud akadni, és ezáltal így fixen rögzíti a talphoz vagy bármihez, ennek is olyan az alja. Tulajdonképpen, hogyha ezt a kis kiegészítő markolatot ráteszed, akkor ez annyit tud, hogy egyrészt ezen keresztül is lehet USB-vel tölteni, és egy kicsit nagyobb lesz maga a készülék, így tulajdonképpen egy kicsit jobban illik a kézbe, tulajdonképpen van mit megfogni rajta, és hogyha itt a joystickét vagy a felvétel indító és megállító gombot használni akarod, akkor itt alatta van mit megfogni. És van még ebben a készletben egy nagyon hasonló kinézetű, csak kétszer olyan hosszú ilyen kiegészítő markolat, ebben azonban egy 950 mAh-órás plusz akkumulátor is helyet kap, tehát hogyha nem lenne elég a kütyűbe épített belső akku, akkor egy ilyet rá lehet csatlakoztatni, és akkor ezzel még jelentősen meg lehet az üzemidőt hosszabbítani, ráadásul ilyenből gyárilag is lehet venni külön, olyan 30 000 forintos nagyságrend, azért az elég húzós, egy 950 mAh-es akkuér, de létezik belőle utángyártott is jóval nagyobb teljesítménnyel. Azt nem tudom persze, hogy azok milyen minőségűek, majd meglátjuk a jövőben, hogy szükség lesz rá. Minden esetre ebbe a Creator kombóba egy ilyen kiegészítő akkus markolat is van, így azért érezhetően ez a súlyát is megdobja. Ja, és ezek a kiegészítő markolatok még arra is szolgálnak, hogy egyébként mutatom, magának a kütyűnek az alján egy USB csatlakozó van, viszont ilyen állványmenet az viszont nincsen, tehát hogyha az állványra akarod állítani, akkor mindenképpen valamelyik kiegészítő markolatot rá kell tenni, amiknek az alján van
már ilyen állványmenet, és egyébként ezeknek a hátulján van az USB csatlakozó. És hogyha ráteszed valamelyik markolatot, akkor már is a kis állványt így rá lehet csavarni, és akkor így már is akár egy asztalra helyezve, vagy bárhova lehelyezve, ugye ilyen fix, nem kézben tartott kameraként is lehet használni a kis kütyüt. Egyébként én egy sokkal nagyobb méretű, ilyen 3 lábú, 2 méter magasra kihúzható állványt is már megrendeltem, hogy szabadtéren is majd sokoldalúban tudjam használni a kamerát. Na és akkor mi van még? Mit nem mutattam még a készletbe? Van egy ilyen kis csuklóra fűzhető pánt, amit ide a kamerának az oldalán lévő kis lyukba lehet befűzni, és akkor tulajdonképpen, hogyha ezt a csuklódon tartod, akkor nem tudod leejteni, ez egyfajta ilyen kis biztonsági pánt. És ami még nagyon fontos, hogy ebben a készletben alapból van egy mikrofon, a DJI Mic 2 adóegység, ami közvetlenül vevőegység nélkül tud kapcsolódni a Pocket 3-ra, és így már összehangoltan tudnak olyan módon működni, hogyha ezen elindítod a felvételt, akkor automatikusan összekapcsolódnak, és automatikusan, hogyha ez is be van kapcsolva, akkor ennek a hangját fogja rögzíteni, és így mindig, minden körülmények között jó minőségű hangot lehet vele rögzíteni, ez nekem nagyon fontos volt, tehát ez is jár hozzá, és a mikrofonhoz még egy ilyen kis szélfogó dead cat, így hívja az angol, hogy döglött macska, egy ilyen is jár hozzá, amit ide a 3,5 millis jack csatlakozóba kell ennek a kis dead cat műanyag keretének a kis pöckét így beledugni, és akkor oda így belepattan, és akkor így lehet majd használni. No, szóval hát ennyi minden van a készletben, nagyon sokat dumáltam, ne haragudjatok, most jön az, hogy elkezdem használni a kis kamerát, és el fogom nektek azt is mondani, hogy még az első benyomásaim, és arról meg majd, hogy részletesen a funkcióit bemutassam, arról meg majd külön videó lesz. I'll go walking in your shoes. For I pass my judgment.